esetek, ha ma lejár, kegyelme már régóta vár. Még távol volt, amikor apja meglátta őt, megszánta, elébe futott, nyakába borult, és megcsókolta őt. Az a mozdulat mindent elmond. Tékozlók vagyunk mindannyian, s az évek szállnak, mint a percek. Elpocsékoljuk a szülők szeretetét, a tanárok türelmét, a barátaink békességét. Mindent eltékozlunk, emberségünket az örökké tartó ellenségeskedésekben, méltóságunkat az állandó megalázásokban és megaláztatásokban, tartásunkat a tartalom nélküliségekben. Megyünk a magunk feje után, mint egykor a tékozló fiú, belesüllyedve vágyaink mocsarába, végig táncolva ezt az őrült partit, belefulladva a piába, meg nyakig az életbe, és szomorú szívvel toljuk bele reppelve az emberek képébe, hogy lehet, hogy ebbe én ma még belehalok. Ú, de kemény az élet, öcsém, és milyen nehéz a mocsokban. Pedig sokszor mi akartuk így, ilyen veszélyesen végigpörögni és végigdriftelni az életet, mert ez a menő, ez csúcs, mert ez cool, mert király, mert swag, mert ő mennybe ment, neki meg bejött az élet, csak a lelkét veszítette el útközben valahol, s közben úgy eltávolodott magától az ember, hogy már saját magának is idegen. Idegen vagyok. Tékozlunk és távolodunk. Néha pedig beleremegünk a létbe, és beleremegünk a lébe, és a moslékos vájúba. Gondolataink mögött pedig tiszta pillanatainkban felsejlik egy régi dal. Vagyok távol, már azt hiszem. Távol. Távol attól, amit otthonnak, megértésnek, megpihenésnek, megbékélésnek, biztonságnak neveznek. Távol attól az érzéstől, ami néha titokban belekúszik a lelkedbe, hogy milyen is az, amikor igazán szeretnek. Távol az otthontól, melynek kapujában ott van valaki, a szülő, az atya, és még mindig neked tartogatja azt az ölelést, amit elfelejtettél elkérni tőle. Pedig milyen jó lenne már végre karjaiban megnyugodni, örvendezni, vagy csak sírni, némán zokogni a hülyeségeid miatt. Gyönyörű mondat ez. Az apja meglátta őt. Isten lát. Isten lát téged. Minden hülyeségedet, makacságodat, bukásodat. Látja is ennek ellenére visszavár magához az atyai házba. Rád tékozolja figyelmét, szeretetét, ölelését, vérét, mindenét. És elébed szalad Krisztusban. Csak hogy végre hazatalálj. Örül, aki hazatalál. Amen.